Anyára! És sisik el, ezt kell Szerintem ne gyere be! Távolságban! Elmegyek a Jó, gecibe. földhöz vágom! Ne várj! A másik oldalra akkor. Eljövök ide, hogy biztonságban legyek. Az be a dzsumbulba. Susnyásba. Próbáld meg, Attila, kicsavarni. Nem megy. Kurva anyát! Mi van? Nehéz. Na tiszta! Csavarni kell, de olyan szar, már másik tudok fogni. Pólóval. Kösz! Mit mondok anyámnak? Mit csináltam? Lefostad magad. Elvéreztél. Igen. Jött egy Elestél. A belső zsebével. Mindig bazd meg. Csak az kinyílik, akkor mindent bocsol az egész. Rakj ki a vonat elé, bazd, dobd elé, az... Szítropban ezt felnyalogatjuk. Ne! Így elbasz meg. Nem tudok ráfogni, félek, hogyha ezzel ráfogok, összebassza, és akkor nézzük. Hát az amúgy összefogja. Ezt nem tud úgy bontani, hogy ne bassza össze. Kimosod Vanish Oxy Action-nál. És az... Azt kihozza. A reklám szerint. Te ki tudja, hogy valódi érezzen ki hozzá, vagy nem. Europasszal. Hát. Szerintem nem. Szerintem is. Ne erre! És ma azt nem bírod kibontani, akkor hogy fogsz egy pesgét kinyitni? Geci, takarodj már, azt csak így ki kell lőni, nem pedig lecsavarni. De van nem, hogy csavarni kell. Én olyannal szórakoztam, nehéz volt. Aztán meg is szívtam. Figyelj! Nem lehet, Geci, csúszik a polló. Már az is. Megizzadt a póló. Megbízott a polló. Leesett neki. Nem is bűrös a lábam. Kellett neked felrázni. Hát. Van már, Geci, na! Azért nem... Menjünk! Ilyenkor próbálkozunk. Hogy kit fura nektek. Közben próbálkozz. Útközben megyünk. Szétrobban a kezét. Menjünk a fórum fele. Ciao, menjünk a Bocs, végre ihatunk. Bocs. Na, nyisd már ki. Jaj, bazd meg. Dob fel a kettőt. Mint a sört. Ja! Ez kiborul minden a idére. Attila, utána gyorsan húz fel. Mit? Üveget. Vanyag, nyíljál fel! Oh, na, faszom. Most próbáld meg. Bemegyünk hozzátok azt egy konyharuhát. Egy kést. Egy Kést aládugod, kicsi levegő. És akkor az a... Kicsi levegő alatt ki tud szökni onnan. Próbálj a már még levegő, és egyszer. Azt ki tudod nyitni. Na, az aljánál. Széttipi az egész. Nem égetem magam itt a süsüvel. Azt mondjuk, hogy ez kevehet. Te vetted, vagy
Te hoztad ezt? Miért? Bármi más is hoztad volna, nem neki ez kell. Nem neki. Olyan nincs. Akkor nem határul. Nincs ránk. Csomó pénz ugyankedély. Nincs már, de szúrják szerintenek a süsű. Aha, rám ír. Ez mindent tudja, igen, rám ír. Már tökre nem tudják, hogy egy süsű mikor rám van. Ebben már csak nem szúrják már ki. De hogy nem kell. Ez most már úgy néz ki, mint a... valami. Ez kóla, hogy néz? Nem, mint a izé a... mosogatószer. Azt, hogy maga... Púr. Azt próbáljuk meginni. Azt próbálnánk meginni. De amúgy nem, hogy bemennénk hozzá, aki később kiszúrod a oldalát, és utána már nem kérdem. Visszamegyünk. Már fáj a fejem, nem el. Hát, bazd meg. Na megyünk Balázsékhoz, az gyorsan elintézem. Nem durran, Geci, nem fogod fel. Fröcskön, mint Akkor a tekerd válasz. már. Mondja Geci, de le tudnak tekerni. Te vetted, neked kell. Most fogom fel, hogy vágyni. Na, akkor mit megállunk? Na. Nem durran. Hát, vedd már fel, Geci, azon nagyon durra. Hol durran ki? Megvan? Között. Alját Durran, szétnyomtam. véletlenül se. Írjatok. Írjatok. Ez Balázséknál nem mosul. Add már ide. Szerintem. Meghúzza. Jó, finom. Pólót. Olyan lett? Nem. Nem. Nem süsüpetgő. Adjam nekem is. Hova? Ez kurva jó. Megérte a szenvedély. Vehetnénk még kettőt. Vehetsz. Csak azt már ne rász fel. Jaj, bocsánat. Gecibe töröljem le a kezemet. Egy kortyinkát. Most az is felveszed, hogy iszok, bazd meg. Attila. Egészségedre. Egészségedre is süsüpetgőre. Hát ez durran. Felvetted azt is, ahogy feldurran? Aha. Minden. Adj egy kortyinkát nekem. Miért folyik? Miért folyik? Miért folyik? Ez megint. Jó, és tényleg egy kortyinkát. Na mehetünk. Ne csöppenj rá, ne csöppenj rá. Nincs valakinél csöpkendője, vagy valami? Zsepó, veszünk a boltba. Igazi még egy ilyet. Vegyünk. Adrenalin energitól. Úgy ilyen üvegbe. Igen. Úgy van. Majd azt is felszem, hogy bontjuk ki.